így legalább a kameracsapdák el tudják csípni. Az erdő szelleme fogadjon el. Jó reggelt! Üdv mindenkinek a kamerákkal behálózott digitális korban. Sokan közületek már hozzászoktak ahhoz, hogy minden lépésüket látják, figyelik. Én viszont még nem tértem napirendre a dolog felett. Varga Livius vagyok, muzsikus és természetbúvár. Az a fajta, aki érzi, ha figyelik, és aki visszafigyel. A budai vár alatt tudok egy kis boltot, ahol mindenféle kamerát lehet venni. Elhatároztam, hogy beugrom, mert mondom, hogy megérzem, ha figyelnek. Szóval gondoltam, én most beszerzek magamnak pár ilyen kamerát. De jó. Ha ő lenne az első, akkor szeretnék vadkamerákat. Tehát éjszaka, nappal és mozgásra érzékeny. Az kell. Tökéletes. És az. Az mibe kerül? Megveszek minden kis kütyüt. Beleértve a plafonról engem stírolő biztonsági kamerát is. Tudom, túlzásnak tűnik, de nekem nagyobb szükségem lesz rá. Újdonsült vadkamerámat most pedig felavatom, hogy hogyan kerül a kutyaszőr a nappaliba. A méret ne tévesszem meg senkit. A kis kamerák nagyon is sokat tudnak. Bekapcs, és mehet a menet. A kis kamerák abban is nagyok, hogy teljesen csendben mennek. Semmi kazetta, semmi surrogás, néma csöndben figyelnek, mint valami indián őrszem. Gyanakodtam, hogy kedves házőrzőm ébersége cseppet alább hagy éjjelente. Tessék, itt a bizonyíték. Meg is vannak az első felvételek. Oké, akkor jöhet az első éles bevetés. Őrmező, lakótelep. Tiziano barátomhoz beköltöztek a vércsék. A hírek szerint egy vörös vércse pár költözött a 10-re. Pompás helynek tűnik kis kamera felszerelésére. Na, mit mondtam? Mindenhol figyelnek, de most én is. Csak hogy én nem embereket akarok megfigyelni, hanem vadállatokat. És erre a 10. emelet éppen megfelel. A 10. gyermekkorok bátorság próbáinak egy helyszíne. Hé, Tiziano, hadd lámaszta a vörös vércse. Itt lakik a konyhában. Itt lakik a konyhában. Pontosabban szólva laknak, mert egy egész vércse családról van szó. 5 fióka épp itthon, a szülők, gondolom, munkában. Na, kedves vércsék, mostantól valóságos show-szereplők lesznek. Madár megfigyelés éjjel-nappal. Én még nem mentem ki a városba, de a vércsék bejöttek a városba. IP kamera tesztelés. Élő közvetítés, indul! Aprócska kamerám cseppet sem zavarja a család édélt. Az egyik szülő már is hazatért a vadászatból. A fiókák izgatottan fogadják a zsákmányt. Én meg távolról figyelem az eseményeket. Furcsa érzés. Csak egy gombnyomás, és tessék, mintha ott ülnék mellettük. Etetés után csendes pihenő. A szülők végre szusszanhatnak egyet. De utána pörög tovább a verkli. Vadászat, etetés, vadászat, etetés, és így megy ez egészen a fiókák kirepüléséig. Napnyugtával sincs vége a közvetítésnek. A kamera éjjellátó módba vált, és mostantól fekete-fehérben továbbítja a képet.
Az első szabadba kihelyezett kamerám pompásan működik. Ideje kint a vadonban is tenni egy próbát. Célom a Duna ártér. Budapest közvetlen szomszédságába, a Szentendrei sziget mellé igyekszem. Na, ez a hódok birodalma. Próbálok halkan lépdelni, de tudom, hogy nem maradok észrevétlen. Éppen ezért vannak nálam a kis kamerák. Ők tudnak csak igazán észrevétlenül figyelni. Kezdek beleragadni az iszapba. Ez aztán az igazi ártéri környék. Ahogy kijön az ember a városból, lassan megszokja, hogy nem a betonsávokat követi, hanem más élőlények nyomai. Ez itt a disznósztráda. A vaddisznósztráda. Itt a rágásnyom. Szinte még a hód lehellete is rajta van, annyira friss. Na, ilyet nem csinál senki más, csak is a sárgafogú hód. Na, menjünk tovább a rágásnyomok mentén. Itt mászik le a hód. Na, itt a hódnyom. Ez kérem összetéveszthetetlen. Megvan az igazi lábnyom. Meg is mutatom, ez gyönyörű. Ő azt kérem. Ő a hódnyoma. Még az is lehet, hogy maiak. Mert hogy tegnap máshol állt a víz, sok jel mutat arra, hogy ezt most taposták ide. Egy kis vizuális tréfa. Szóval itt vannak, gyakorlatilag itt vannak. Itt kell a kamerát hagyni. 2 hét alatt kifaggadjuk a környéket hódügyben. És itt nem messze pedig hallok valami autópályát. Szóval a városból épp csak kijöttem, és itt a hódok nyoma, kezdem élvezni ezt a kameráskodást. De az alacsony vízállás nem csak a hód lábnyomait hagyta szem előtt, hanem a várat is. Hú, mekkora. Na, ez nem mindegy. Jó emberek, ide figyeljenek. Ez a hódvár. Látszik, hogy ezt nem a víz hordta össze. Sikerült idehozni egy kis hungarocert is. Nézd már a kis hód, hogy beszigetelte a várát. Éjszaka is működik. Magától bekapcsol a mozgásra, 1 percet vesz, ha további mozgás van, tovább veszi, rengeteg tárhely. Éljen a 21. század. Na, 2 hétre itt hagyom, aztán jövünk. A kamerát minél közelebb helyezem a hódvár bejáratához. Hát, ha így el tudom csípni, ahogy munkába megy ő nagysága. Látsz? Látsz. Hát ez nem az a kimondott hód. Rágcsálónak rágcsáló, de én valami másra lesek. Ez az. Na, ez mindjárt más. Egy kifejlett európai hód. Semmi kétség, beindult az éjszakai műszak. Vastag bundájának és zsírtartalékainak köszönhetően a hód egyáltalán nem fázik a hideg vízben. Jön, megy, teszi a dolgát. Óránként 4-5-ször fordul. Hordja be a várba az iszapos növénycsomókat. Biztos felújítja a fürdőszobát, vagy ilyesmi. Hoppá, ha jól látom, kiszúrta a kamerát. Ajaj, közelednek a nagy sárga fogak. Adás vége! Aki a tenyérnél egyel bonyolultabb hangszert használ, annak szoktam adni. A vörösvércse és a hódkamera sok furfangra megtanított. Úgy érzem, kezdek belejönni a dologba. Itt az ideje, hogy kis kameráimmal együtt felkerekedjek, és odakint az igazi vadonban is próbára tegyem a felszerelésemet. Na és persze magamat is. A vonat egész éjszaka vitt kelet felé, hogy hajnalban már a magas hegyek látványára ébredjek. Az ott a távolban a Hargita. Norbi cimborám már ott tipródik a peronon. Szerencsére a Hargita Express pontosan érkezik. Érkezés vagy indulás? Inkább az utóbbi. Norbi ugyanis nem sokat lacafacázik. Reggel 7 van, de az öreg Lada mármint a mágnes szívbe engem a hegyekbe. Ellenállni neki lehetetlen. Ez bizony nem Budapest, nem valami peremkerületi erdő. Ez egy egészen más vidék. Ez itt maga a vadon.
A Hargita, vagy hagyományos nevén a héthavas, a keleti Kárpátokban található. Fenyvesek és bükkösök váltogatják itt egymást. Az esőáztatta lejtőkön rengeteg a vízfolyás, a hegyi patak. Igazi mesevilág. Ábrándozásomból Norbi beszólása húz vissza a valóságba. De ilyen ruhával jöttél terepre? Ja, hát nem a terepre, van nálam másik. Ezt cserkelni egy kicsit kényelmet. Hát szerintem öltözz át, mire odaérünk. Na, ennyit az utcai viseletről. Ahhoz, amire most készülünk, valóban más szerelésre lesz szükségem. Első a szag. Öblítő nélkül kimosva, hogyan kérted? Munkára, harcra kész, de leginkább medvelesre. Vörösvércsétől a barna medvéig, kis kamerákkal nagy vadakra. Kicsit nagy ugrás, nem tagadom, de aki mer, az nyer. A Hargita ősidőktől fogva medvebirodalom. Az itt élő emberek pedig megtanulták a módját, hogyan kell együtt élni a medvékkel. Norbi barátom is közéjük tartozik. Ezért jöttem hozzá. Norbi bevezet engem a medvék birodalmába, és segítségével teljesülni fog az álom. Jaj, az első lépések az erdőben. Ez is eljött újra. Jó erős ez a kaptató. Bezsalunk a málnázba. Na most az a helyzet, hogy tényleg bevisznek a málnásba. A rengeteg egyre sűrűbb, a fák egyre nagyobbak, én meg egyre kisebb vagyok. Tudod, hogy ott vagyunk? Itt vagyunk. Igen. Látod a medveüreget? Ez valami tesztkérdés lesz. Aha, ott a gyökérnél. Hát elég jól van átszázva. Simán nem veszem észre. Reméljük lakatlan. Innen jött ki 3 bocsa. Ez ilyen sová medve volt? Ez egy jó darab medve. Kéne egy fejlámpa. Hova tettem? Tettem. Hát most csak ilyen tekerősöm van. Kurblis? Hát most kurblis, ja néha kurbliz rá. Gyönyörű sudárfenyő, és 2 gyökér, 2 fő gyökér között, a fenyő alatt tulajdonképpen. Igen. A lábai között, ha úgy tetszik. Hadd nézzek körül. És ezt ilyenkor kikaparja magának, vagy igen. Itt találja ki? Igen. Szélesíti, ugye? Igen. Azért azt nem nagyon bírom ki, hogy ide nem ásszak be. Megfogod a kamerát? Persze. Meg kell tappani, én se látom jó, hogy meg. De tudod, hogy férsz be? Nem én. Akár csak az anyamedve. Na, akkor mutasd meg, hogy ment be az anyamedve, majd követlek. Ketten beférünk. Hát ha egy anyamedve meg 3 bocs befért, akkor mi is beférünk. Na hát akkor megmutatom, hogy ment be az anyamedve. Elfordított a medencéjét. Aha, egy csípőtwiszt. És úgy. Na most levettem a módszert. Beférek én is, nem? Persze. Mert ezt nem hagyhatom ki. Beadom a kamerát. Oké. Ez hihetetlen, pedig hát nyilván az ő medencéje 5-ször. Azért ez nem semmi. Aha. Kérem, benn vagyunk az üregben. Ott a fa. Ez csak a kezem nyúlik ki most. Csak a kezem nyúlt ki. És mi itt vagyunk benn? 2. És elférne még egy ember tulajdonképpen. Mi van itt? Így csinált magának helyet, hogy lerágta. Aha, ez itt belógott. Igen. Beásott és lerágta. Igen. Úgyhogy ezek itt medvefognyomok, akárki akármit mond. Szóval azt mondod, hogy te innen láttad a medvét, amikor elnézett balra, ő téged látott. És elnéz balra. 100 métert se jöttünk a medve üregétől, és már is műút. Na persze nem tudjuk, hogy hol járunk. Most ezt le is csukom. Hogy pontosan hol van a medvebarlang, azt nem árulhatom el. Túlságosan nagy veszélynek tennénk ki a medvemamát. Így is elég sok baja van Európa legnagyobb ragadozójának. Minek tetézni? Szerencsére a környékbeli falvak lakói hozzászoktak a vadvilág közelségéhez. Úgy élnek, ahogy errefelé évszázadok óta. Ugyanazt az utat használják. Nem esnek pánikba arra a gondolatra, hogy az erdő nagy vadakat rejt. A vadállatok pedig cserében pontosan tudják, kinek mikor van elsőbsége.
Ahogy tetszik a feleségem vőröngye. A mézes kalácsház a természet ölén. Mostantól ez lesz a főhadiszállásunk. Innen fogjuk bebarangolni a környéket, amit Norbi persze úgy ismer, mint a tenyerét. Alig várom, hogy végre kirakhassam a kameráimat. De előtte még meg kell ismerkedjek Norbi főasszisztensével. És ő? Lepcsi. Ő a Szia. nyomkereső. A mi nyomkeresőnk. Segítesz nekünk? Nyomokat keresni? Lassan alkanyodik, de a napnak még közel sincs vége. Norbi és Lepcsi bevisz minket a sűrűbe, és kezdetét veszi a nyomkeresés. Magamban azt remélem, hogy nem botlunk mindjárt valami nagyba. De 150 métert sem jöttünk, amikor azt hallom... Itt egy jókora medvenyom. Tényleg. Látod? Itt vannak az új lenyomatai. Enyhén látszanak a körmök, meg a talp. Ha megnézed, ez a hosszabbik talpéle a hátsó lábának, szóval ez egy bal hátsó lábnyom. Jó, hogy nyomkeresővel vagyok. Ez egy jókora medvé, ő Balú. Ő Balú. Igen. Talán neve is van. Hát, mindenkinek. Mint mindenkinek. Akkor tényleg nem egy ritka vendég erre. Balú nem az egyetlen medve a környéken. És a medvéken kívül élnek itt más nagyvadak is. Norbi viselkedése is megváltozik. Halkabban beszél, óvatosabban mozog. Ez azért nagy dolog, amikor ennyire közelbe jön az élmény. Legalábbis én nagyon remélem, hogy ma este elkapunk egy-két táplálkozó medvét. Most már egy kicsit azért bennem van a nagy izgalom egy kicsit. Felérünk egy gerincre, ahol rendszerint vakarózni szoktak a nagyvadak. Kis idő után Norbi meg is találja azt, amit keresett. Találtál? Igen, medveszőr. Ez még a nyári szőrem elég rövid. Ez fantasztikus, hogy egy napon belül itt járt a medve. Nem valami antik nyom. Itt a szőre, itt a lábnyoma. Hol javaslod a kamera kitételt? Én azt mondanám, hogy tegyük fel arra a fára elég közel. Arra. Na jó, akkor én kipakolok. Közben megy a csali szórás. Az a lényege, hogy akkor most megetessük őket? Egészen megetetni úgy sem fogjuk tudni, de legalább helyben tartjuk, hogy ne legyen annyi mezőgazdasági kár, annyi konfliktus az emberekkel, hogy... Aha, na én közben előveszem a mozgásérzékelő kamerámat, ami ugye bekapcsol, amikor megjelenik a medve, vagy hát bármilyen más állat. Éjszakai kamera is. Figyelj, mostál már kezed? Mostam keze. Ez üzemi Szappannal? konyha? Persze, hogy szappannal. Hát akkor mossál kezet a patakba, mert a szappannak szagja. Mármint illata. Ja. Szabad megérzni. Ó, tényleg. Lehet, hogy ezért nem fogok én soha medvét, mert tele van a szagommal. Hát, nem szereti az ember szagot. Fog meg, létszik. Hát adok egy kesztyűt neked. Aha. Én ezt szoktam használni. Te miért nem veszek kesztyűt? Azért, mert az én szagomat megszokták. Itt teszem én nekik a táplálékot, ezért megszokták az én szagomat is. Alig láttam munkához, már is majdnem hatalmasat hibáztam. Ennyi mindenre kell figyelni. Ugye azt tudjuk, hogy a szárazföldi állatok közül az egyik legjobb szaglású, hanem a legjobb szaglású a medve. Látni gyengén lát, hallani jól hall, a szaglása pedig pazar. Valamiért azt érzem, hogy most végre sikerül. De egyszeriben furcsa hangok ütik meg a fülemet. Uráli bagyok, tudom meg Norbitól. Errefelé gyakorinak számítanak. Vissza a munkához. A kameracsapda készen áll. Olyan kevés a fény, hogy egyből éjszakai módba kapcsolt. De jó ég, már ilyen késő van. Jó lesz szedelőzködni. Nem szeretném, ha itt érne minket az este. Szerencsére Norbi is így gondolja, és elindulunk vissza a ház felé. Úgy félúton lehetünk, amikor valami elég egyértelmű nyomba botlunk. Még nekem is szemet és orrot szúr. Igen, jól látják. Ez bizony az. Ez most már a nagy 3-as nyom. Megvolt a lábnyomunk, megvolt a szőr, és itt az ürülék. Lassan a tarkómon érzem
a lehelletét. Kásás vackort evett. Kásás vackort evett? Kásás vackort. Az a vadkürte itteni neve. Vackor. Cepraszagú van. Hadd szagolja meg. Aha. Igen, eljött. Egy kis vadalma is van. Ez gyenge évre utal, táplálék szinten. Ezt honnan tudod? Hát nem igazán szeretik ők a vadalmát. Nagyon rá kell fanyalodjanak a táplálékra, hogy vadalmát is egyenek. Aha. Nincsen áfanya, leszették. Nincsen szeder, leszették. Nincsen málna, ugyancsak gombák. Hasonlóképpen sokféle gyümölcs nem termet meg. Hát gyakorlatilag az emberek kirabolják akkor a medve éléstárát. Igen. Nem csodálkozhatunk, hogy bekopogott nálunk. Ja. Micsoda végszó? Lenne, ha nem lenne még egy feladatunk. Miközben most már tényleg nyakunkon az éjszaka. Visszaérünk a házhoz lassan. Valahol itt kéne kitenni a közvetítő egységet. Ez nem kameracsapda, hanem egy folyamatos közvetítés. Ezt kéne ráirányítani a jellemző helyre, ahol járnak. Ez a másik, ezt pedig létszik valahol fölülre helyezzük el, hogy lássa a házat, és akkor mi élőben tudjuk nézni ennek a kamerának az adását. Közben meg már itt recseg az erdő. Nagyon nem akarok belefutni. Mackóba. Most tényleg félek egy kicsit. Igen. Ez így jól áll? Jó lesz. Természetesen ez nem világít, ez csak az éjszakai kamerámban látszik, mert ez infrafény, amit vett ez a kamera. Most már menjünk, nehogy megveregesse a vállunkat. Ja. Én már ezeken a poénokon nem tudok röhögni. Nehogy megveregesse a vállunkat. És itt a kapu. Alig hiszem el, hogy sikerült. Amikor bezárul mögöttünk, úgy érzem, hatalmas súlyok gördülnek le a vállamról. Sikerült több kamerát is kitennünk, és egyben vagyunk. Megkönnyebbülök, na. Ott van. Édes ott van. Elég furcsa elektromosság nélkül. Hozod, Léci? Hogy is mondtad, fölmegyünk a... Csúcslukba. Fölmegyünk a csúcslukba, ami a manzárt ablak. Hogy egy kicsit németesek legyünk. Most elcsípjük az élőjelet, ami jön, reméljük látunk medvét, borzot, mi egyebet. Na, csatlakoztatva, és megvan a jelünk. Kedves Norbi, mutasd meg nekünk az élő medveképet. Amint meglepődnék, ha egyből medve lenne, mert most még azért hallotta itt a sertepertélésünket, és mostantól élő képünk van. Mit szólnál egy jó vacsorához? Fú, ideje. Tegyünk, ígyunk, jól mulassunk, megvan már a képünk. Erdőt egészséget. Erdőt egészségen. Világéletemben arról álmodtam, hogy egyszer medvét fogok filmezni. A remény, hogy élőben nézhetem az erdélyi mackó csatangolását. Egy ideig ébren tart. De az egész napos barangolás, a kiadós vacsora és a lélekmelengető csak megteszi a hatását. Tagadás, lankad az éberség. Különös álom ragad magával. A sűrű éjszakából egy hatalmas medve körvonalai bontakoznak ki. Mit egy, két medve körvonalai, aztán körös körül farkasok, egy egész falka. Persze, ehhez még egy kicsit sokat kell dolgozni. Olyan nincs, hogy valami így elsőre pékpalk összejön. Türelem, mackót terem.
Álmomban egy faházban voltam, körülötte farkasok és medvék, és erre tessék. Na, nagyon kíváncsi vagyok. Hiába aludtam el, és nem láttam semmit az élőképen. Ez a kamera biztosan rögzített valamit. Annyira ott volt minden nyom, a szőr, az ürülék, a lábnyom. Magamban számolok vissza, Norbi mikor talál valamit. 3, 2, 1. Medvenyomok zigzagba, Hol? hogy lépkedett itt. Na, mit mondtam? Alig lépünk ki a házból, már is itt vannak a nyomok. Ez most éjjel ment itt? Igen, harmadot levert. Nézzük már meg, hát ha van még nyom. Kavarognak a fejemben a kérdések. Vajon hogy szuperált az otthonról hozott technika? Más itt nem hibázik, mert hát vad ugye van bőven, és Norbi ismeri a dörgést. Csak úgy, mint a lepcsi kutya. Nyomok vannak. Frissek? Igen. Vaddisznó nyom. 2 köröm, Igen. és a sarka. Kamera nincs leszedve, megvan még. Nagy a megkönnyebbülés. A kamera megvan, és ha nem bólintott be úgy, mint én, a memóriakártyáján őriz mindent, ami az éjszaka történt. Ebben van minden, amit remélünk. Most ugrik a medve a filmbe. Na, ezt. Na, van rajta felvétel, nem is egy. Elég sok. Vele nézzünk. Jó, Első medvémet éjszakai üzemmódban infravörös fény mellett kaptam lencse végre. Ezért fekete-fehér minden felvétel. mit csinál ott? Mozgatja a rönköt. Aha. Mi alá tettük a köveket. A kő, nagyon jó ötlet volt a kő. Tényleg dolgozik. Megvan a medve! Hogy hozzáférjen a csalihoz, a medvének meg kell emelnie egy akkora követ, amit ketten alig bírtunk a helyére rakni. Neki szemlátomást könnyen megy, mint egy kavicsot úgy görgeti arrébb. A kukoricázás után jól esik egy kis pihenés. Valamivel később a medve kiszaglásza a kamerámat. Olyan közel jön, hogy már élesség sincs rajta. Norbi megismeri a medvét. Szerinte ez Balú. Miután Balú elmegy, az erdőre csend telepedik. A róka után egy borz teszi tiszteletét. Aztán ismét felbukkan egy medve. Ez itt nem Balú, hanem Bözsi, tudom meg Norbitól. A környék legcsinosabb lánymedvéje. Hiába nyom több 100 kilót, Bözsi egyértelműen fél az egerektől. Odébb is állt. Kora hajnalban még egy róka is tiszteletét tette itt. Már értem, mi az, amit lepcsi kutya olyan elmélyülten szaglászik. Na. Jól elment az idő. Fog megnézni? Ünnep van. Medve lencse vége. Mintha már 1000 éve ezt vártam volna. Hogy az hajdani edző mondaná, ez az, gyerünk tovább. Ez az, gyerünk tovább. Mit szólsz, lepcsi kutya? Van mackónk. A Hargita szemedgyönyörködtető vidékének szeszélyes időjárása van. A nyárias meleg egy csapásra párás, ködös koraőszbe fordul. Az állatok mozgása, viselkedése pontosan követi az időjárás változásait. Ahogy beköszönt a hűvös idő, a medvék gyűjtögető üzemmódba kapcsolnak. Igyekeznek minél több zsírtartalékot felhalmozni a közelgő térre. Anyamedve 2 bocsával egy dagonyázó hely mellett túrja a földet. Gyökereket, gumókat, csigákat keresnek. A dagonyázó hely rendszeres vendégei közé tartoznak a vaddisznók is, de úgy tűnik ezúttal hiába jöttek. Egy anyamedvétől jobb tartani a biztos távolságot. Ha ilyen jeleneteknek akarunk szemtanúi lenni, üljünk ki egy jó lesre. Norbi is épp egy ilyenre visz engem. Majd én tolmácsolok, jól olvasok szájról. Szóval most megyünk a medvelesre.
Itt meg azt mondom, Lábújhegyen megyünk. Itt meg azt mondom, hogy nem félek én semmitől. Nem, igazából azt mondtam, hogy nagyon félek. Itt fogunk éjszakázni. Hát ez nem mézes kalácshelyzet. Olyan, mint egy állatkertben, csak éppen rácsok nélkül. A nap még nem ment le. De olyan sűrű az erdő, hogy szinte tök sötét van, átváltok éjszakai módra. Minden lépést kétszer meggondolok. Egy örökké valóságnak tűnt, de végre megérkeztünk. Lassan már mozgás lehetne. Most valamiért késnek egy picit, de fognak jönni biztosan. A les megnyugtató burokként zárul körém. Miután elhelyezkedtem a kamera mögött, megnyugszom egy kissé. Csak a feladatra koncentrálok. Egyszer csak Norbi felfigyel valami zajra. Tudom, hogy ez már nem gyakorlat, ez éles bevetés. Semmi automata kamera vagy távirányítású izé-bizé. Ez most az ősi felállás, az ember és a nagyvad. És tessék, itt van őkelme, egy hatalmas barna medve. Olyan közel van, hogy tisztán hallom minden lépését. A medve egyáltalán nem vesz tudomást a jelenlétünkről. Ez nagyon izgalmas. Közelebb van, mint az állatkerül. Nézd, ott megy el az a kamera. Az hány kiló lehet? Hát az adja. 300 plusz. Durva. Jössz a ijegységre. A ijegységre. Már ilyet soha nem szoktam csinálni szolgálatban. Ez medve ünnep. Fesztiválus Ursus. Elkél a lélekmelengető. Még hosszú órákat fogunk a hideg lesben tölteni. Mi ez? Szilva. Karbolos. Szilva. Szilva ez ja. Na, most már nem azt mondom, hogy zuhannak a fények, hanem nincsenek. Ez az óriás távcső is csak most már sziluettet lát. Felvesszük a kapcsolatot a kinti kamerával, és átkapcsoljuk infrára. Azért ez nagy dolog még, hogy ilyen a technika. Igen. Kiraktunk egy szemet. Igaz, hogy most merezgetjük nagyon, de akkor is kimarad a szemünk. És egy laptopon nézzük a műsort, ez hihetetlen. Mennyit szoktam mereszteni a szememet? Távcsövön keresztül. Most mennyivel könnyebb így? Ugyanolyan élvezetes, mint a horgászat. Ott van kint az úszó. Egész nap nem mozdul meg, mondjuk. De minden egyes másodpercben úgy nézél rá, hogy na majd most. És azért ma meg milyen korán megjött. Vagyis, hogy ő nekik biztos épp csak időben volt, mert ez volt a vacsora idő. Épp, hogy bepakoltunk, és már megjelent a nagy szőrös hús a fejében. Szóval most úgy nézem ezt a képet, mint hogyha ígéret volna minden másodpercben. Bármikor megjelenhet. Ott májmozdul. Látod? Igen. Májmozog. Tényleg igen. Mondom én. Ott mozog, és csak nem ilyen közelebb. 5 métert kéne idébb jönnie, meg lehetne mondani mi az. Látod, hogy nem az, mert jó a műsor. Ja. Farkas. Na jó, hogyha ma még farkast is látok, akkor tényleg berosálok. Az állat kezdetben csak egy elmosódott foltnak látszik a monitoron. De ahogy közelebb merészkedik, kirajzolódnak a körvonalai. Norbi most már biztos benne, hogy nem farkassal van dolgunk, hanem egy hiúzzal. Óvatos léptekkel megy át a kamera előtt. Az infravörös fényt ő sem látja, de mintha érezné, hogy figyeljük. Ilyen ez a Hargita, nem lehet tudni, hogy mikor mi bukkan elő a sötétből. Éjfél előtt jár az idő, amikor működésbe lép a fára szerelt vadkamera infravetője. Valami mozog a kép szélén. Visszajött a medve. Akkorákat szusszan, hogy szinte az egész képet betölti a gőzfelhő. Alaposan áttúrja a földet. Szorosan a nyomában most is ott a kis erdei egér. Úgy láttam, a mackó nem jött hiába. Talált valamit. Az éjszakai medvesónak lassan vége.
Na, ha itt megállok, itt mondhatom el, hogy ettől távolabb nem voltam még egyedül. Hát köszönöm a tanítást. Használd okosan a tanácsokat. Úgy van, hogy szagot nem hagyunk kameracsapdán. De a szaggal nem bíbelődünk, ha egyedül lefekszünk aludni csöndben. Tűzzel okosan. Tűzzel okosan. Köszönöm mindent. Jó fényeket a felvételekhez. Jó fényeket. Ez jó kívánság. Várlak jó. vissza. Jövök is. Na hát nem mondom, hogy nem vagyok egy kicsit tenzív állapotban. Hát nem, ez nem félelem, ez egészséges izgalom. Én meg a természet, mi az nekem? Voltam én már többször ilyen helyzetben, de azért mindig egy kicsit összeszorul a gyomrom. Hosszú út vezetett az őrmezői lakótelep Vörösvércséitől az erdélyi Nagyvadakig. Sok minden történt velem, sokat tanultam, és most szeretném próbára tenni magam. Ezért gyalogolok egyedül abban az erdőben, ahol néhány héttel ezelőtt barátom és tanítómesterem, Norbi, egy hiúzt filmezett fényes nappal. Érzem, ahogy körülvesz a vadon, ahogy szempárak figyelnek a sűrűből. De nem vagyok egyedül. A kis kamera jó útitárs. Odafigyel arra, amit mondok neki. Megértően hallgat, és ha a nagyvaddal hoz össze a sors, tudni fogja a dolgát. Megyek az úton felfelé. Keresem a vadváltót. Sok cserkészésem eddig járt a vidéken. Azért azt okozza, hogy nem feltétlen van bennem most a félsz, de azért nézegetek magam mögé. Ez itt kérem egy medveürülék. Nagyon sok csipkebogyót evett, vagy ahogy erre mondják, a sejhajvakaró. Megyek az úton lefelé. Hát egy kicsit túlzás volt ez az usánka-szerű sapkaszerkeze. Viszont az erdő gyönyörű. Újabb medve ürülék. Na ez viszont egy jó példa arra, ahogy mesterem Norbert mondaná, hogy a medve mindenevő. Ezzel látszik az ecsedli, most már én is így hívom, pedig egész életemben csipkebogyó volt. Hú, de friss. A sötét ürülék az általában húst vagy vért jelent. Fú, de büdös. Na, ennek szellemében gyerünk tovább az egyre frissülő medveürülékek ösvényén. Minden lépéssel változik a hozzáállásom a természethez. Érzem, hogy ha ez a kaland véget ér, egy otthoni erdő valahogy üresnek hat majd. Ne értsenek félre, odahaza is szép a táj, gyönyörűek a fák, de a nagyvadak nélkül a természet nem az igazi. Pont a legjobbkor kezdtem túl filozofálni a dolgot. Ideje már egy kis frissítőnek. Errefelé annyira tiszták a patakvizek, hogy nyugodtan ihatok belőlük. Micsoda kincs, és micsoda zamat. Na de elég az érzelgősködésből. Munkára fel! Most direkt nem lopakodom. Csörtetek. Nehogy valami meglepjen. Hatalmas szarvasbikanyom. Itt is mindenhol. Ott. Ott. Na, lehet, hogy ez lesz az én helyem. Ez a fa nekem tetszik. És ahogy tanultuk, kesztyűt húzunk. Megpróbálom elátszázni. Jó, a képernyő kész. Hát ez csodára pillog. Oda is teszünk egy. 2 kamerát is kiteszek egymással szemben, így ha felbukkan valami, az 2 szögből is meg lesz. Szag és fényátszázás a legfontosabb. Infravető megvan. Ez is megvan. Ez a legizgalmasabb rész. Nem is bírok magammal, és kiteszem az összes kamerámat.
Egy nap elteltével majd visszajövök, és megnézem, mit fogtak. Itt jól néz ki. Gyertek erre, állatkák. Csak még nem most, jó? Lehet, egy kicsit várjatok. Sötét előtt haza kell érni. Mondhatnánk, az erdő bedrótozva. Ha manapság még egyáltalán szükség lenne drótokra. De nincs. Kis kamerák kellenek, meg nagy vadak. Ha még egyszer ezt elmondom, kedves kamerám, üss fejbe. Jaj, nem most. Nyakamon az este. Ideje, hogy éjszakázó helyet keressek magamnak. Mi lenne ilyesmire alkalmasabb, mint egy barlang bejárata? Remélem, a vacsorám szaga nem fog senkit a közelembe csalogatni. Látszólag szokásos reggel a Hargitán, de nekem ez a reggel minden csak nem szokásos. Hosszú idő óta készülök rá, hogy egyedül, minden segítség nélkül kapjam lencse végre a Kárpát-medence nagyvadjait. Ez az egyik, tehát. Most talán sikerül. Közeleg az igazság pillanata. Ha hazaérek, akárhol is legyen az ma, tölgy alatt vagy völgy fölött, az első dolgom lesz, hogy ezt a kamerát, ezt a néhány kamerát kifaggatom. És ahogyan a jó edző mondaná, ez az, gyerünk tovább! Alkonyat, a hegy fölött már búkik a nap. Én most egy kicsit még följebb megyek. És a szemközti hegyoldalakon azt remélem, hogy medvét látok, de legalább egy borzot. Szürkületkor ilyen helyekre járnak ki a nagyvadak. A nyomok alapján nemrég egy medve falatozott itt. Ez pedig itt egy kibontott hangyaboly. A hangyatojás az egyik legfontosabb proteinforrása. Norbi azt mondta, hogy akkor van a legnagyobb esélyem, ha felmászok egy magaslatra. Ahogy nézem a nyomokat, nem csak én járkálok errefelé. Itt a legjobb az esélyem. A medve lesz csöndesebb. Elfoglaltság, mint a horgászat. Egyszer csak észreveszek a távolban egy szürkés árnyat. Olyan messze van, hogy nem látom pontosan mi az. De a kamerám segítségével rá tudok közelíteni. 70-100 méterre lehet tőlem. Egyszer csak kilép a takarásból. Semmi kétség. Egy barna medve. Fiatal példány lehet. Egy álom vált valóra. Itt van a medve. Itt van alattam. Megérte följönni ide. Egész nap bujkált az emberek elől, úgyhogy ilyenkor már nagyon éhes. Az ajnövényzetben hangyabolyók és gumók után kutat. Úgy látom, valami finomabbat talált. Vackort, más néven vadkörtét. Az alsó ágról begyűjti az összes gyümölcsöt. Fölhajolt az ágakért és lehúztam. Lehet, hogy ne is tűnik. Már alig látok. Megőrülök. Mackó hirtelen meglódul. Valamitől megijedhetett. Ki tudja, talán egy szellő arra vitte a szagomat. Felfelé a sűrű galagonyában úgy szalad, akár a nyúl. Ahogy elnéztem, milyen gyorsan fut, hát nem egy lomhajószág. Jó éjszakát, medve. Én is elkezdek lemenni, hogy ne tök sötétben botorkáljak.
Fenyőerdő szélén, patakparton, nádas mellett. Garantált a sok gyújtós, mindenfelé az hever. Hallom közben a macskabagyot, urali bagyot, és szarvasbőgést. De erre most nincs időm, tüzet kell raknom. Megvan a tűz, ez félig biztonság, mi kell még tüzet táplálni, és valamit enni. Erdélyi kalandozásaim nem sokára véget érnek. Ez az utolsó táborhelyem a vadonban. De a kalandoknak még nincs vége. Elő a gépet, és lássuk a medvét. Bocs, ezt nem bírtam kihagyni. Szóval a kamerák képén látszik a békés együttélés záloga. Az erdei utakat nappal az emberek használják. Hozzák, viszik a fát, a gombát, és amit még az erdő ad. Néhány szemtelen madártól eltekintve, ilyenkor a vadvilág csendesen meghúzódik a háttérben. Napnyugta után viszont előmerészkednek az erdőlakók. Szarvasok vonulnak végig az ösvényen, majd pár perccel utánuk itt az este első medvéje. Érzi a szagomat, nem vitás, és a kamera álcája sem sikerült tökéletesre. Hoppá, megugrott valamitől. Nagy vadak után kisebb vadak. Egy gyönyörű vadmacska hazatérőben a sikeres vadászatról. És nem sokkal utána itt az én személyes kedvencem. Borz! Mióta szerettem volna borzot látni természetes környezetben, és nem tévé előtt. Végül is most is tévé előtt ülök. Hogy ezek tényleg itt mászkálnak körülöttem. Sajnos ember és vadvilág együttélése nem teljesen békés. 3 lábú medve. Hogy tényleg mire képes az ember, mi? Macska, sima bőrű, én, és mi, és minden, ami történik itt szegényekkel. Mindjárt megmutatom még egyszer. Itt jön át. Hiába adják át a vadak nekünk nappal az erdőt. A éjszaka lépten nyomon csapdákba botlanak, mint ez a szerencsétlen medve itt. És jön a pisztráng. És így van. Na most úgy döntöttem, hogy tényleg eszem. Aki bújt, aki nem. Jöhet a nyárs. Istenem, ez nagyon szép. Köszönöm szépen. És én látom a csillagokat az erdősában. Mögöttem a patak, előttem az erdő. Egy fakhajmás pisztrángot eszem citrommal. Megérdemlem én ezt. Ez valami csuda. Ha megbocsátasz, kedves kamera, kell a hálózsákom. Medvespré. Hoppá, a késem is. Ez se kell az oldalamra. Jó éjszakát. Ja. Kamera, jó éjszakát. Elképzelni sem tudom, milyen lehet ennek a csonka medvének az élete itt a vadonban. Nem könnyű itt sem embernek, sem állatnak. Az biztos, hogy sokat tanultam a helybéliektől. Azoktól az emberektől, akik az évszázadok során megszokták a nagyvadak közelségét. A medvék, farkasok jelenléte éppen olyan természetes számukra, mint az ég kékje, vagy a fű zöldje. Olyan tudás ez, ami nélkül elképzelhetetlen az együttélés a természettel. Olyan tudás ez, amit én is igyekszem továbbadni. Épp ezért készült ez a film.